Hónap ott a krumplinál szívjak, mert nekem úgy fáj a hátam, hogy nyilalik belé. Te, elveszi a táskámat, te csak úgy nem is szól. Hát az egy olyan szotyóros. Adok én neked. Szotyor. Szotyor az, hogy... Olyan, amilyen Na, volt. tisztíts ki. Nem Marina. Há, Vitte azért. Az ujjadat vedd ki. Honnan? Rászt. Honnan vegyem közül? És egy kicsit fennebb tud. Tessék. Hogy kell fotózzak? Tartsad. Nem fotózom, mert filmez. leszállítlak én ebből az anyád mindenit. Vedd el a táskát. Nekem tisztíts ki. Gata. Teli van olajos benzin, az már nem jó. Abban nem lehet a színházba menni. Hiába tartja a csibácsival. De komolyan, tartom, de tele van nem olajjal. Nem is kell színházba menni. Büdös. Az már nem jó, az már Tisztíts ki. büdös. Né.